Bálint vagyok, újra itt, jó mondjuk nem újra itt, na igen, csak mert előbb az előző videót felvettem, csak jó halk volt a hang, azt újra veszem most. Csön már vagy! Ja, hogy itt van Matyi velem. Breathe Fury! Na, az enyém, de mindegy. Na, skacok, ha hát erre a videóra meg lesz az 5 rohadt like, akkor ja, jön a következő rész. És nem, biztos, hogy nem. Na és jó, az nagyon régi videóm, amit most éppen néz. Na figyeljétek, ha majd meg lesz a 50 feliratkozó, jó, az elég későn lesz, akkor valószínűleg fészkemelni fogok, tehát mutatom a pofám. És most elmondom, hogy hát csúnyan fogok beszélni, de gyerekeknek csinálom ezt, hogy miért, ezt nem tudom. Na mehet is, basszus Kenjit hozta. Ó, nem, na mindegy. Ja. De miért? Tudod, mert nem volt, figyeljétek, ez is ilyen most 5 perc. Try some snake oil extract. Nem kiabálok, este van. Igen. Videó. Na ja, már nem hiszem. Ja, hombre! Justice has been served. Egy gépről is fogok videózni, hogyha majd meg fogom tudni csinálni. Kell kamera is, minden. Jó, facecamhez kell csak kamera, de a mikrofon kell. Túl jó vagyok, mint is állok. De miért nem? Na, annyi, hogy nem nagyon, hogy csúnyan beszélek, mert igen. Nem, rohadt, mennyit kapok. Nem gyerekeknek. Ja, csúnya beszéd van benne. Epic. I bring the flavor. Igen, I bring the flavor. Mit mondott? Csak ott szemben választok, figyeljetek. Get 'em, jabbers! Let's go beat up some bods. Jót, biztos, hogy nem. Legyek szóló. Fú, de régi videómat nézed. Most lehet. Put up your jukes. Milyen turáj viadjuk. Van turáj viadjuk. Playtime's over, kids. Jó, mondjuk kellene be úgy. Csön meg a szem. Már csak azt mondom, Playtime's over, kids. Oh, feeling groggy. Playtime's over, kids. Undefeated brawler. Akkor jön a folytatás. Ami nem lesz meg szerintem, de légy legyen meg. Na, sziasztok!